A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok, itt vagyunk megint, János megint jókedvű, hála jó Istennek, úgy látszik, hogy a szél nincs jó hatással rám, mert fázik. Két darab Lexus termék érkezett, egy IS250 és egy RCF, ami hát... Track Edition. Plusz, hogy volt? NFS, FNDEV, meg nem tudom, mit találtak. Megmondom őszintén, hogy a másiknak a tulajai mondták a legjobbat a mai nap folyamán, azt mondták, hogy ez az AliExpress Edition. Hogy mindent, amit lehetett, azt megvette. Dezső, ha jól mondom, Dezsőnek köszönhetem ezt a beszólást, nem saját loptam. Ő azt mondta, ez az AliExpress Edition, mert mindent, amit lehetett 100 000-ért megvettek rá az Aliról, és megérkezett. És ezt egy Lexus tulaj mondta. És az a baj, hogy ezt egy olyan tulaj mondta, akinek az autójával fogunk mindjárt menni. Mit kell tudni az IS250-ről? Hogy az egy ilyes? Nagyon jó kis autó. Egyébként neki van személyes kötődés. Igen, nekem van. Több évig ilyennel jártam, csak nem 250-es, hanem 220D-vel. Mikor hosszú hatodikkal, hogy hát a jó igen, Isten ez kiforogta volna. Papíron 320 lett volna a végsebessége a áttételezés alapján. Nem, ugye 2006-ban jött ki ez a modell, és akkor nekünk egyből volt egy 220D, amit használtunk 4 vagy 5 évig, imádtam, nagyon jó volt. A váltó volt egy picit gyenge pontja, de ugye az manuális volt, nem automata. Ez egy 250-es benzines V6-os, több mint 300 000-et futott autó, de mikor ránéztem, én megdöbbentem, hogy ez 300 000-et. Csoda, milyen állapotban. Ez Magyarországon maximum 80 000-et futott így ránézésre. Gyönyörű állapot. Hát, gyönyörű állapot, és egyébként nekem ezért is nagyon kedves ez a márka, mert egyrészt ezeknek az autóknak az összeszerelési minősége, az anyagminősége, minden ez olyan volt akkor, tehát mindenféleképpen, hogy örök élet plusz 2. Tehát, hogy igazándiból valaki egy kicsit is vigyázott rá, akkor gyönyörű állapotban egy nagyon jó használt autó maradt sokáig. Megint eszembe jutott a papírkutyák, ugyanez a Dacia-s. Neki nem, mert abban van ez a Dacia-ra mondja, hogy örök élet, és arra mondja, hogy és ez is ilyen. Ja nem, folyamatosan cserélgetem a alkatrészeket, hogy megtaláljam a megfelelő kombinációt. Ez a jó alkatrészekből van összerakva. Örök élet, apám. És ez abból van? Nem, de folyamatosan cserélem, hogy meglegyen a tuti kombináció. János, a márka nálunk nem a legjobb, de egyébként ISF-fel mentetek jó időt. Abszolút, meg én is ezt az autót szerettem, ugye elég sokat ültem a Csabiéba is. Meg azt gondolom, és például a barátainknak is ajánlottam, hogy ilyet vegyenek, hogy ezzel a benzines motorral, automatával ez egy csodálatos autó. Pont egy hete, amikor kb. Autóztunk, a Nízferinek az egyik kollégája mondta el, hogy neki is az van, miközben BMW-ket szerelget, és hogy az is kimegy a világból. Tehát, hogy ezek baromi jó kocsik szerintem. Nem a legextrém sportos. Nem, tehát nem arról híres, hogy sportos, hanem az, hogy egy kellemes utazóautó. Igen, nem a versenyző barátaimnak ajánlottam, de hanem a nyugodtabbak. Igen. Hát a versenyzőknek meg hát majd a Track Edition megnézzük. Persze. Hot Wheels. Na, játszátok, hogy kimegy. Hot. De most nem is hot. Most a belsejéről beszélsz, vagy ezt is Dezsőtől loptam, csak szólok. Mondta, hogy a belseje meg Hot Wheels Edition. Igen. Megyek én mégiscsak. Megyek én, mert fázom. Tudom, hol az ülés-fűtés kapcsoló. És ebbe szellőztetés is volt, kérlek. Igen, emlékszem. Wow. Tekergetős, nem? Igen. Ilyen lefeltekerős. Na hát, otthon érzem magam. Aludj el akkor. Szegénynek mennyire nem való ez, ennek a gyönyörű kultúrát, sokat megélt, szuper autónak, mennyire nem való, hogy itt bántsuk. Mi a Phaeton akkor? Annak se volt, igen. Elforgott alatta minden. Igen. Az a jó, hogy a rajt pillanatától kezdve semmi nem látszik. Tehát, hogy akkor még volt valami. És tudod, mi volt itt? Igen, tényleg, az volt ilyen, hogy semmit nem tudtunk, hogy megy. Nagyon finoman jár benne ez a 2.5-ös V6-os. Nagyon kis kultúr.
Az a furcsa benne egyébként is, hogy annó ezért támadták, hogy nagyon szűk az utastere. Igen? Aha, tehát hogy nem túl tágas. De ugye ilyen volt régen a 3-as BMW-ből is. Igen. Figyelj, viszont szépen behajítja, és per nélkül egész kutártan tudunk kijönni, mert végigkörzözte a kanyart nagyjából. Évben se kerék kicsit pörög, füstöl, de... Az a furcsa tényleg egyébként, hogy megnézed a használatot, csomó hasonló korú, gyönyörű állapotú Lexus van, és olyan kilométerek vannak mellé érve, hogy... Igen, ilyen érthetetlen, és akkor kiderül, hogy mert ezek így bírják. Igen. De múltkor pont néztem, nekem ennek a testvére, hogy a GS az akkori korszakból tetszett nagyon. Nekem meg a kabriója tetszik az ilyesmi. És abból ugye volt V8-as 430, meg a legvégén 460 is, igen. és múltkor láttam, hogy 430-ast hirdettek 485 000 kilométerrel, és még megy. Na halljuk! Első kör 52,813 ezred. Teljes idő 1 perc 38,970 ezred. 1 tizeddel van a Competizione, és ezáltal fél tizeddel van a Phaeton előtt egyébként. Mazda 6.2.2 dízel van előtte, és megnézem a márkán belül. A márkán belül az IS200-nál 2 tizeddel gyorsabb, és az LS500 hibridnél meg 1 másodperccel lassabb. És az ISF? Az ISF az 4,5 másodperccel gyorsabb. Azért az olyan markáns különbség. 52.800, és most pont a márkán belül nézegetem, hogy IS200-nál 2 tizeddel gyorsabb, és 1 másodperccel lassabb az LS500 hibridnél, hát az ISF az meg mondom 4,5-lel, tehát az egy nagyon másik műsor, és abszolútban pedig a nem olyan régen volt Phaeton előtt van, vele 1 tizedben gyakorlatilag. Nagyon kellemes volt egyébként, hát ebbe is a sper hiánya, ugye nem, a motor tök jó erőben van, de azért nem tépi szét az aszfaltot, viszont ez a váltó, ez azért sokat elvesz az élményből, mert mondjuk 2-esben még tök jó megy, forog, vált egy 3-ast, és mintha falnak mentél volna. Tehát ott az egyenesbe hátul azért olyan nagy dolgok nem történnek. Viszont a futómű nagyon egyben van, én most visszafele gurulva megnéztem, tényleg 316 000 van benne, mert az autóba ülve nem hiszed el egyszerűen. Annyira egyben van, egy nyikorgás nincs benne, egy zörgés nincs. Na majd most? De úgy is megy a pályán is, tehát hogy a futóműve az szerintem... Olyan csendot nem tudtuk, hogy mész. Hibátlan. Hát nagy motorhang nincs, tehát nem villany, de csönd van. Úgyhogy... János. Egyébként van váltási lámpa is, ugye, és eszembe jutott régen, az enyémben is volt, hogy a fordulatszámmérő közepe sárga, meg aztán piros lesz. Az főleg a tiédben nagyon fontos, hogy eldöntheted, hogy kettes vagy 3-as. lámpa. Vágycsámál lámpa. De nagyon, nagyon hangulatos. Olyan szép állapotban, olyan jól nézett Nagyon. ki. Annyira nem idevaló, szerencsétlen. Egyáltalán nem, de ezt is jól csinálja. Én elégedett voltam vele, az igazság. Nem egy űrhajó, de nem is arról volt szó. És ezzel az idővel a Competizione már a 313. helyen van. Jó hát. Olyan, mint a fordulóvonalatod egy kicsit a kerék. Igen. Alatta nem. Nem? Most már megkapta a hőt. Most már betakadt. Mert olyan érzés volt, hogy úgy nem indultál el elsőre. Picit forgott alatt. Most. De egyébként nagyon kellemesen végigcsúszkálgattam a kanyarokat. Nem erőből, hanem lendületből. Azt néztem ide is, hogy bedobtad szépen, és az úgy végig ment. Azt úgy nyugodtsággal. Igen, azt néztem is, hogy a tebáltól, és aztán simán tudtad tartani. De olyan nyugodtan, hogy közben újságot lehetne olvasni, tehát nem egy idegbeteg. Ez nem mindegy, így ennyire vezetőbarát autó. Ugye ezt a BMW 3-as konkurenciájának építette a Lexus, és szerintem akkor tájt simán pariba is volt
az aktuális, ami ugye akkor az E90-es volt. És ugye ebből is volt a V8-as, amivel mentünk, az IS-et. Ami egyébként a 48-3-13-nál Azért az egy emberes idő. Azért többen adnának pénzt. Nekem ennek a formája mai napig tetszik. Nem amúgy el egyáltalán. Nem amúgy el, nagyon kis csecse, úgy mondanám. Időmérés első kör 52,48 ezred. Hoppá! Na, Teljes azt. idő 1 perc 37,665 ezred. Majdnem 30 helyet javított. Azt a mindenség. az igen. Na jó Az van. nagyon Akkor jó. most már kicsit jobban fog. Gummi. 52-0. Ez nagyon menő. És így az LS500 hibridtől már csak két Két tizedre. Azért az durva. az baj. Igen. 8 tizedet sokat hoztál az első körön, valószínűleg a gumi már megbelegedett, vagy valami. Meg szerintem a rajtot sikerült sokkal jobban, mert Csabi alatt forgott, alattad annyira nem. 52-0, amivel 2 tizedre megközelítetted az LS500 hibrid idejét, és 30 helyet javítottál. 30 helyet javítottál ezzel a 8 tizeddel abszolútban. És hát most ilyen Camaro, meg Octavia RSTD, meg ilyenek környékén van. Mondanám, hogy ki a Stinger GT. Nem egész 1 tized. Adjuk. Úgyhogy ez egy markánsan menő idő. Igen. Hát ugye ugyanazokat tudom mondani, hogy Csabi, Semmi viszonylag nem van a történt. kocsi, a motorerőtől nem esett anyag, de viszont olyan szépen járt, tehát még annak a rezonanciát sem ismered itt ebben a kocsiban. A legnagyobb zaj az, hogy a telemetriának ott vezetékét csapta. És ez hosszú távú És idegesít. ehhez nem kell villanyautó, csak egy jó V6-os motor. Egyébként felháborító, hogy összeverte, most nézem a talizmánt. Hát így 6 azért tizeddel. rendesen. Így azért rendesen. Hát jó gumi van rajta, ugye az is sokat segít. Szerintem Az nagyon, enyémben, nem az van. nagyon kellemes az egyensúlya, mert ha így bedobod a kanyarba egy icipicit úszik a felé. Ezt mondta Csabi is, hogy úgy, hogy látszik. Igen, és akkor így nem tud meglepni. Nagyon kiszámítható. Mondanám, hogy a most következik az érdekes autó, de lehet, hogy ez volt. Viszont most akkor fölmegyünk az internetre és rendelünk egy-két karbonalkatrészt még. Hát, ha van olcsón valahol, már is folytatjuk. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Vicceket félretéve, Keressünk rá a neten. mire? Hát mit tudunk még rávenni? Ja, nem. Viccet Ne félretéve. húzzátok le, ez egy Nem, nagyon először szép mondd be az autó. árát, légy szíves. Eddig jó, igen, és most? Ugye ez a ISE, vagy mi az? RCF. RCF Track Edition. Mondd már ki, ne húzd az időt. 38 Ez az. valamennyi. De most van rá egy akció. Van, Most és 37 fél. nem, 5 millióval olcsó. Most csak 33 akciósan. 5 milliót mikor engedsz? Jó, mert mennyit kellett netezniük hozzá. Nem, azért ez egy... Hát várjál, ezt nem mondom így, akkor ez egy jó kinéző alapautó. Tehát nekem a alap RC-nek a formája nagyon tetszik. Tele karbon kiegészítőkkel, Jani epésen megjegyezte, miközben átálltunk, hogy még az első spoiler is az, amit majd a tulajdonos, mikor megkarcol, az biztos nagyot lehet majd érte. Nem, én csak azt nem értem, tehát ugye ebből van GT3-as autó, versenyautó, nem nagyon sokan vettek belőle, de van néhány. Nem is megy jó. Nem is megy jó cserébe, de egy átlagos Lexus vásárló nem ezt keresi szerintem. Tehát, Nem, hogy nem ezt keresi, egy átlagos Lexus vásárló, az biztos, hogy nem bazári. de ebből van luxury, meg mindenféle, ami szerintem szárny nélkül és kultúrált, az biztos, hogy nagyon jó kis autó. Ez, hogy mennyire sikerült ilyen pályaorientáltra hangolni, én erre vagyok kíváncsi, mert erősnek erős, ugye 5 literes V8-as szívó, Hátulhajt. hátulhajt, van benne sper,
nyomaték, Néztük, hogy vektoros. karbonfék, tehát hogy Igen, tehát ugye elvileg mondom én, ami volt, azt fixelték, tehát hogy azt hitték, ez a totószelvény, ugye mindent rányomtak. elvileg minden van benne, hát meglátjuk, hogy ezt itt hogy adja le. János? Nálam volt egy tesztautóként RC300 hibrid, azt hiszem, azt tökre szerettem. Rám ne nézzél. Igen, Nem, te is tényleg azt láttad, szeretted azt nagyon. szerettem. Nem a legmodernebb hibrid volt benne, mert akkor már pont ugye megjelent a Camry-be meg az ES-be a még modernebb, de én azt szerettem. Tök szép formájú autó szerintem, az ilyen szép kékbe volt, meg kevésbé ilyen tuning felnikkel, de az egy ilyen nagyon kellemes összhangban volt az egész autó így dizájnilag. Ez egy kicsit tényleg olyan mintha ez a Fast and Furious filmből Igen. szedtük volna elő, de a lecsor még hiányzik a küszöbhöz, hogy megvilágítsa jól egy ilyen Mert neon. Vin Diesel most hozza. De nem Vin Diesel, amerikai autókkal megy. Jaj, Igen. tényleg, Ez ja, japó. Ez japó. Igen. Várjál. De Akkor ez Hán, aki 8-10 évente visszatér. Meghal, Igen. föltámad, meghal, föltámad. Igen, Igen. az nagyon Hán. reménykedem benne, hogy a Track Edition az tényleg jelent valamit. És Igen, piros a belseje, és csak így lehet rendelni. Csabitől megtudtam. de nem Jaj, azt, hanem hogy megnéztem. azért minden Szép. mással is jár ez a Track Edition, hogy itt majd gyorsan is fog menni. Hát a remény. nagy fék, a szárny, a Titán kipufogó. kiputit, igen, így van, tehát Tehát- van néhány olyan dolog, ami azt hiszem a gátlói is mások nyilván, mint a szériának, szóval Lehet Még- ebbe valami, lehet, hogy korán ittam a medve bőrére érces nyelvvel. figyelj, ISF-fel mentünk, az a target. 48-337 az ISF-nek Azt az meg kéne ideje. azért nagyon, Igen? hát szerintem. Csabi azt mondta, hogy M3, M4 is jó lenne targetnek, és az meg 47-3-47-5. Figyelj, ugyanez a méretosztály, teljesítmény szintben Ugyanez. hasonló. Igen. Akkor nézzük meg, hogy mire vagyunk képesek. Főnök úr, kimenjen, Megyek én? melegítsen. Melegítek. Ez öreg ember. Ez jó, nem kell olyan mélyre ülnöd. Ja, meg nem baj, ha húzod a lábad, mert automata. A kéziféket azért csekkold le, az is 21. század. Kinyomom a kuplungost. Figyelj, Lábas? Nem mondod. de Régen, amikor Afrikában voltam, akkor volt az, hogy mutogatták a helyi afrikaiak, amikor még ilyen lepukkant, leszakadt, lopott mercikkel jártak, és hogy tudtak kézifékezni rárugással. Mert ott kétszer kellett, de marha gyorsan. Rárug, megcsúszik, rárug, kienged. És mutogatták a fekete lábúak, hogy tudják ők azt. ez jó. Óriási volt. Nem, de az egész belső egy időutazás, mert egyik kijelző ilyen felbontású, ilyen színvinál, másik egy kicsit jobb felbontású, a harmadik az teljesen ósdi, tehát az egész ilyen nagyon izgalmas kompozé. De maga a formája egyébként, hogyha a sallangokat nem nézzük, nekem tetszik. Salam még biztos nem. Miért érzem, hogy driftkör lesz? Pedig azt én akartam. Nem lehet, neked kell jól menned valószínűleg. Majd levezetésképpen lerúghatod a gumit róla. Nem nagyon, csak olyan kultúráltan. Így nem fogod meg adott a keréket. Nem. Van benne ebédkontroll. Igen? Van. Lunch? Lunch. Van benne lunch control, akkor ez egy Space Shuttle. Ahhoz képest is pont, hogy csak ugyanúgy nem hallom a hangját. Az autópálya nagyon hangos van. Hiába végigmehetsz, mint minden nincs semmi. Nem van folyton. Igen, és a részecske Sajnos. szűrő is. 20-20. Igen. Ezek már Covid dolgok. Hoppala. Véletlen megcsúszott. János, előre megyünk, nem keresztbe. Mi, nem akar haladni? De csak nem kapkodja el a gázadást, meg keresztbe áll. Figyelj, de hát ilyen lassan életében nem tudok téged kanyarba. Emlékszem, az RC-vel is az volt a bajunk, hogy azt mondtátok, hogy olyan esetleges, tehát hogy nem volt konstans a kocsi. Nagyon darabosan. Szóval két autóra, ami a piros autó mellett a másik kellemetlenség. A kékre emlékszem. Na hát arra akarok, borzasztó színű. De azért ettől is sokkal jobbat várok. Én erről én úgy szeretnék jót mondani, csak meglátjuk, hogy lesz-e rá ok. Hát, de észre ki tud gyorsítani. Meg egyébként egyenesen elindult, csak szerintem ez kevés. Hát 464 lóerő Nem azért. úgy kevés, az idők. Nem, Első kör.
49,000 másodperc, azaz kerek 49 másodperc. Szerintem ilyet még életében nem. Teljes idő 1 perc 32,038 ezred. Még egy kicsit kéne azért. 0,03-as 8. Ezen azért kéne dolgozni, mert Insignia GSI 260 lóerővel. Ajajaj, valami füstöl. Valami megfüstölődött. De az, hogy egy 750D BMW veleg átmegy. Meg az X5-emmel. Hát és 7 tizeddel lassabb, mint az ESF. Igen. Na, jó volt? Figyelj, 49.000, szerintem nincs is másik idő a táblán, ami 000-ra végződne, ez az egy pozitívum van benne, és innentől a többi az mind negatív. 7 tizeddel lassabb, mint az ESF, és egy 750D-vel megyek át. Ha már így a nagy listát nézem. Egyrészt hátsó gumit, azt hőmérsékletet bele csiholni, azt nem tudom. Tehát hogy a rajtón, és akkor most visszafele elpróbáltam újra legalább rajtól egyet, de nem. Tehát, hogy valahogy iszonyatosan erős, úgyhogy nagyon nehéz kigyorsítani, de ami sokkal jobban zavar, hogy olyan kemény, hogy itt mész végig az egész körön, és ezt csinálja a kocsi, és én nem tudom, hogy ez még kinek jó. Tehát, hogy versenyautóban nem rázkódunk ennyit, mint ebbe. Nagyon drága a futóvezetők az Aliról, azt Igen. Ez igen, Tehát kicsit... benne maradt a Steve, tudod, hogy nem a mosógépben, amikor nem veszed ki az újból. Van benne egy erős motor, meg egy komoly fék. A hangolást azt szerintem az úgy. Pont ezt mondtam a köröd alatt a Csabinak, hogy az LC-nél az 50-es köridőre arra hivatkoztatok, hogy esetleges volt és nem volt egyben, de akkor ezzel ugyanaz a baj, hogy nincs össze. Hát igen, nagyon furcsa, mert a legtöbb helyen, ahol ki tudnál gyorsítani, hogy pattog. Tehát és ott egy nagyon erős autó, vagy pattogás közben rányomjuk meg a gázba. Azt néztem, hogy életedben nem vártál semmilyen autóval ennyit itt a kanyarba, ezen végig Igen, ugye megmutattam a Montara. Szerintem annól az X7-es egy gyorsabban elfog. Igen. Azzal biztos. A rajt előtt ugye nyomtam egy ilyen 20%-os gázt, láttátok, hogy forgottam. Igen. Tehát, hogy és ugye utána ilyen nagyon hirtelen visszatapad, tehát ilyen ideges az egész. Tehát, hogy Csabi, több hő kell a guminak. melegítsen nyugodtan egyet még, igen, hogy megérezd, ami az más. Furcsán Meg addig legalább az ülésfűtés hatással van a testedre. Igen. Szóval, hogy... Figyelj, azért az oldalában itt az F betű. Jó. Látod a karbon minta. Már megérte. Azért nem akármi. És S pluszba mentem, ha akarsz variálni. Jó.
Megforgod? Ha mondjuk így azért már mindjárt más a lányzó fekvése. Mennyit ment? 1,1-et adott. 47.900. Az konkrétan az amerikai autós csoport elé megy pont a Mustang GT elé. Így már megveri az ISF-et, vagy? Így már megveri az ISF-et 4,10-nel, igen. Hát de az is azért. Valójában nem ez lenne a... Meg így már egyébként lehet beszélgetni az M3 M4-ről, mert így már csak 4 meg 7 tizedre van. Az M3 M4. Lehet, hogyha még melegedne a hátulja, akkor Igen. lenne valami. Azért sokat változott a helyzet pozitív irányba. Igen? 1,1 másodperccel ment jobbat, az 47.901, így már azért 4 tizeddel jobb, mint az ISF, és az amerikai autók elé megy a Mustang meg a Corvette C7 Z06 elé, de azért megvert C63 AMG, Cayman-es, Boxster, Model-es P100D. Wow. Ez már nem olyan rossz, meg ugye mondtad, hogy M3 M4, így már félre, meg igen, félre meg 7 tizedre. Hát annál kicsit lassabb, a ISF-nél meg kicsit gyorsabb. Igen. Igen, valószínűleg nekem már megjött kicsit jobban a tapadás, ez most csak hőmérséklet kérdés szerintem, mert nekem nem volt annyira drámaian rossz. Abban egyetértek teljesen, Jani, hogy egy kicsit fölöslegesen sokat pattog. Tehát ez az idő, ez olyan túlzottan izzadságszerű. Tehát értem az alatt, hogy annyira ideges belül az autó, ugrál össze-vissza mindenhonnan, mindenhova, hogy nagyon-nagyon finoman kéne vele menni, hogy ki tudjál belőle hozni jó tempót, mert így viszont könnyen beesni nagy kanyarba, vagy kanyarba túl nagy tempóval ilyesmi, mert egyik kanyarból kijövünk és stabilizálod az autót, addigra már ott volt következőni. Tehát, hogy ennél sokkal higgadtabban elő lehetne ezt a tempót adni szerintem. De alapvetően azért a 47.901 már nem olyan rossz. Nem, egyáltalán nem, csak azt mondom én is, hogy a futóműve az kicsit túllőtt a célon. Tehát a motorerő tök jó, aztán utána most a levezető körre próbáltam csúszkálni vele, de Azt láttam, hogy az is darabos. darabos, nem volt élmény, úgyhogy inkább nem Ahogy is visszajön, az erőltettem. nem. Igen, és olyan darabos, megtapad, megcsúszik, nem volt jó. Lehet, hogy még nagyobb lendülettel kéne, de azért ennél annyival finomabban, könnyedébben csúsztatgatható autók vannak, lásd az elődje, hogy, hát de nem, Igen. hát ott gyönyörűen kanyaríven beengedett, abban erő nem volt annyi, hogy végigvidd, de már bejáraton szépen libbent az egész. Gumiba úszkve hasonlóak vannak rajtuk, most nem méretben, meg dimenzióban, de gyártóban, szóval nem az a rossz, hanem egyszerűen ez az autó ezzel a futóművel egy picit ilyen túl mokány, és a harmónia az úgy nincs meg annyira benne, tehát ez ilyen kicsit túllőtt a célon szerintem. Ezek voltunk mára, kövessetek bennünket Insta, Facebook, YouTube, jövő héten találkozunk, sziasztok! Lexus IS 250, ugye nagyon szép minőségű 300 000-et futott autó, ezt elmondtuk az adásban elégszer, de hát mit mutat a telemetria? Lássuk. Például az, hogy ha nem mi váltunk, akkor látod a váltás miatt nincs itt. Nincs különbség. Nincs különbség. De érdekes, hogy így is azért a Csabi egy picit gyorsabb, jobban rajtolt, egyszerűen nincs más. Ami viszont meglepő, hogy 80-ig gyorsul csak, tehát hogy annál jobbat éreztem. Ugye nagyon dicsértétek az erejét a kocsinak. Hát ahhoz képest, hogy Nyilván a korához. meg a futás teljesítményhez képest még, de hát azért csak egy ilyen 204 lovas, vagy 208 azt hiszem. Igen. Itt megint az látszik, hogy én az egyik kanyaron egy picit nagyobb tempót viszek át, utána a következőn is egy picit nagyobb tempót viszek át. Aztán gyakorlatilag ugye ráfordulása a hosszú egyenesre az itt megint a Csabinak egy picit jobban sikerül, de... Viszont szokatlan módon nálad lesz a maximális sebesség. Az a furcsa ebben, nézd meg, hogy a két görbe távolodik egymástól, tehát hogy itt valami az autóval történt, mert olyan nincs, hogy egyikünk másképp nyomja a padlógázt. Igen. Tehát, hogy valahogy a Csabi És szokás szerint a Csabi tovább tudta tartani, igen, csak nem érte el azt a maximális sebességet, igen, amit te, és akkor hát 7 tizeddel gyorsabb voltál, ugye 104,8 lett a én végén. hamarabb fékezek, viszont ugye sikánon megint ott gyakorlatilag az első kanyar után hamar nagyobb tempót tudok átvinni, ugye neki birkózósabb. Igen. És
és utána a következő kanyarba, és pont emiatt szerintem jobb évre kezdem meg, egy nagyobb tempóval megyek ott. Sokkal kevesebb a hullámzás, tehát nála nagyobbak az amplitudók, Igen, nagyobb igen. fékezés, nagyobb gázadás, neked meg egy ilyen kicsit folyatósabb a történet. Második kör, itt meg Csabival rögtön hátrányba. Igen, ezek szerint az egyenes elején én jobb voltam. Igen, ráfordítóban, nem is kevéssel, mert 2-3 km/h különbségek vannak végig. Viszont És utána- 110 körül fordulsz el a fehéren, azért az 112 majdnem, az nem rossz. Utána megint én egy kicsit laposabb a görbém, ugye ő egy kicsit nagyobban megfékezi, utána még gáztad, megint fékez. És ugyanaz látszik, mint az első körben, hogy távolodik a két görbe, mintha ő nem nyomna 100%-ot. Furcsa, nagyon furcsa. És jobb lett a maximális sebességed, mert előbb 104-8 volt, most meg 107 is van. Igen. És megint én hamarabb fékezek. Érdekes, most viszont a sikánon ő megy többen, látod? Igen. Hát végig Igen. a magasabb tempó, aztán utána gyakorlatilag a következő kanyarban van az, hogy megint visszaáll a világrendje. Nagy valósban. Igen. De azt nézem, hogy most egyikünk se fékezett azért olyan nagyon durvát, ez a 0,7. Tehát a sikán féktáv az most nem olyan határozott lett, hiába mentünk gyorsabban. És ez a 1-es oldalgyorsulás, az itt a másik irányban lesz egy kiugróbb, 1,26. Hát igen, az amikor a sikánon átrántogatod Igen. az autót nyilván. Tök jó, nézzük meg akkor, hogy mit tud az AliExpress Edition. Na hát, RCF mindennel is. Lássuk, mire volt képes. Egyáltalán meddig tudtunk felgyorsulni az első kanyarig. Ott van egy kiugró eredménye Csabinak, bátran. Ez furcsa, mert ilyen látod, hogy behorpad a Igen, gyorsulás. mintha elvenni egy pillanatra, de aztán mégis tartja, és ezért 90 fölé fölgyorsul. Viszont milyen szép egyformák a görbeitek. Igen, most így. Nagyon furcsa, mert tényleg így majdnem mindenhol. A sikán után van egy kis nagyobb eltérés, meg itt. Hogy itt van egy pici. Igen, ott te vagy egy picit erősebb. Aztán meg én lassabban kezdem el, de utána meg hamarabb visszajövök. Az egyenes az nagyon-nagyon egyforma. Igen, ott is én egy picit magasabban vagyok, de megint hamarabb fékezek. Teljesen más ütemben csináljuk azt a részt. Nagy, tök érdekes egyébként, igen. akkor És itt ott egyébként a sikánon kiugróan jobban megy most át a Csabi, nem? Igen, most a sikán az sokkal jobb. Meg utána is érdekes módon itt Gumihőmérséklet lehet itt a különbség. lehet. Itt azért sokkal hamarabb. Nekem ez nagyon furcsa, itt ilyen küzdködősnek tűnik a görbe. Igen, 10 km/h gyorsabban halad, és te meg látszik, hogy ott szenvedsz a sikánban. Itt meg látod, itt látszik egy picit a legutolsón, a felső görbén, hogy ott van egy váltás. És Igen. neki az nagyon lassan váltott a Igen. kocsi, hogy ennyire beesett, és emiatt valószínűleg a következő körben egy nagyobb tempót viszek át. Még nézzünk azért itt ez már 0,3 a gyorsulás. Hát mondjuk azért ettől el is várjuk. Ja, Tehát, hogy és azért nem, 1,22 a lassulás a sikán legelején. ez egy sportkocsinak számít, tehát hogy ettől azért... mondjuk nem estem hasra 0,3-tól, legyünk őszinték, de jó, örülünk, hogy van. Hát jó, de a 0,5 az már a 600 lovas. Jó, a 0,5 az egy nagyon agresszív érték, igen. Na, és akkor itt a következő körök. Érdekes, hogy alul maradsz sebességben. Furcsa. Meg az, hogy így ez egy viszonylag állandó érték, mintha nem gyorsulnánk. Igen. És utána egy beesés is ilyen nagyon érdekes mind a két esetben. És az egyenes előtti két kanyarban tisztázódik ki, akkor tértek megint vissza arra, hogy egy szinten menjetek, igen. És itt meg én most már még hamarabb fékezek, tehát itt valami nagyon árulás van. 127. Hát figyelj, ha megnézed, hogy itt 520 méternél, 21 méternél járunk nálam meg 534, tehát azért az 13 méterrel később fékezett, és 128-al tudott menni a végén. Érdekes, itt olyan, mintha én nem bíznék a kocsiba itt végig. Igen. Kicsit visszafogottabb vagyok a saját magamhoz képest. Itt viszont az utolsó előtti kanyarban meg előtte gyorsan felbátorodtam. És milyen érdekes, hogy másodikra már ugyanúgy sikerül a kigyorsítás is már. Kanyar. Igen. Érdekes, hogy itt Csabi még nagyobb lassulás, már egy 32-es lassulást produkál. Nagyon kemény féktávokat Igen, vesz, igen, igen. Gondolom nagyon addigra már válik. bemelegszik minden. Tök jó. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.